Sziasztok! A mai videóval azért jöttem bejelentkezni, mert várok néhány csomagot, ezek közül az egyik meg is érkezett, de nem akárhogy. Ezt most megmutatnám, hogy hogyan kézbesítette a postás. Szóval az volt a szituáció, hogy bent vagyok a pult mögött, jönnek-mennek az ügyfelek, és az egyik ők, amikor bejött, akkor szólt, hogy van egy csomag. Így a földön. Tehát klafán jött a postás, lerakta oda, kopogás nélkül, elegánsan távozott. Szóval jött a csomag, ledobta az ajtó elé, és akkor átmegyünk a sztoriból egy unboxing videóba. Azért is rendeltem, mert szerettem volna megmutatni, hogy van ilyenre is lehetőség, illetve meg tényleg engem is érdekelt, mert jóval olcsóbb. Ezek borotva pengék, 5 pengés elvileg, 1, 2, 3, 4, 5 pengés, így van. Én ezt a Wish-ről rendeltem szintén, nekem egy Gillette borotvám van, ilyen kis ceruzaelemes, ami rezeg, és akkor könnyebben tudod vele vágni, mert kevésbé vágod meg magad. És ahhoz mondjuk egy 5 darabos penge készlet kerül 8-10 000 forintba, attól függ hol veszed. A Müllerből biztos, hogy van egy 10-es. Na most én ezt meg tudtam rendelni az 5-ért gyakorlatilag, de majd bevágok egy képet a rendelésemről. Meg a videóján láttok egy linket. Összességében én úgy gondolom, hogy meg vagyok elégedve a pengékkel, nem vágtak meg, kb. Ugyanúgy tudtam velük borotválkozni, mint a gyári Gillette-tel is, úgyhogy szerintem abszolút megérte az árát, úgyhogy hajrá, én ezt bátran javaslom nektek. Köszi, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, lájkoljátok kérlek, és akkor írjatok kommenteket is, ha van rá időtök. Sziasztok!